Hát drága testvérem, eladtam az összes cicát, amíg csak volt. Nem tudom, hogy láttad, de volt egy csomó cicám. Most erre mi van nekem? Nincsen nekem semmi. Viszont nézzél rám, kis csávó, ez lettem én a cicákból. Hallod? Napszemüveget kaptam egy új sapkát, úgy rágom a rágót, mint hogyha komolyan a Délinél akarnék meggazdagodni. No, nyitottam kérlek szépen egy gófrissütő üzemet, és akkor, ha már ez így volt, nekem azt mondtam, hogy gyártsunk hozzá tejszínhabot is, érted? Na mindegy, nem ez a lényeg, mert igazán a zöldséget szeretem sokkal jobban. Abban van a fux, minden, amit így magamra tudok aggatni. Csávó a keresztem, meg ilyenek. No, mondtam is, múltkor bementem, és akkor mondtam neki, hogy te figyelj már, csávót ne rakjál keresztre, mert nem, komolyan beleakad mindenbe. Szállok be, érted, a Mergyóba, ezért húzom befelé a biztonsági övet, mert az kell ugye, ekkülönben megbüntetnek a rendőrök. Na és akkor érted, akad be a csávó nekem bele a biztonsági övbe. Kinek kell akkor csávó, érted? Lehet, hogy 5 grammal több, az lehet, hogy 5 grammal, de nekem nem. Na, és akkor mondom, érted, hogy most akkor a cicák azok így megvoltak, és akkor azóta azért eltelt már néhány hónap, talán egy év is eltelt, na, és akkor nekem így most azt kell mondjam, érted, itt van ez a fotél. Ha miből vettem? Cicából. Cicából vettem, megmondtam, hogy vegyél cicát, nem vettél cicát, úgy kell neked. És én mondanám, díjnéter cica az összes. Én abból kapom most a szerzői jogdíjat. Na. És akkor hallod így, volt valaki, érted, így mondta nekem, hogy így a cicákkal nem lehet bánni, meg na jó, hát az életben az ilyennek annyi esélye van, mint mókusnak az erdőtűzben, de hát mindegy, én meggazdagodtam, ő maradt, ahol van. No, és akkor az az igazság, hogy én most akkor így jól érzem magam, egy cicát azt megtartottam magamnak, mert ez az arany tojás tojótyúk, egyébként Bencének hívják, de nagyon jó tud szülni, így egymás után. Nem tudom, hogy ez hogy van, én nem tanultam annyi biológiát, na de hát testvérem, ez nekem így megy ez a dolog. Na, és akkor mondom neked, hogy hát nézd meg, tele vagyok minden széppel és jóval, új órám van, hallod? Egy év alatt szereztem magamnak másodszorra új órát, mondtam neked az előbb a Rolexet, na az nem Rolex, ez annál lehet, hogy sokkal jobb. No, nézd meg ezt a szőrt, eredeti biváj, de lehet, hogy bölény, egy indiántól vettem az ecserin, azt mondja, hogy igazi biváj, vagy bölény, vagy minek mondta már, na, hát én megvettem. Tudod, miből vettem? Cicából vettem. Csak cicákból vettem mindent, és akkor így. Na, gyere, drágaságom, gyere, hadd mutassalak meg, csak így óvatosan, így ne. Na, hát toljál nekem még, na egy baj, egyszer elmentem otthonról, és akkor mikor visszajöttem, azt vettem észre, hogy na hát ez a Bence cica ki van bizony miskárolva, na, ki van véve neki az a része, amivel tudta csinálni ezeket a cicákat. Na, Bence, na, ne csináld már te, hát leharapad az ujjamat, vehetek magamnak egy másik kezet. Te! Na, ha mondom neked, na hát ilyen ez a cica, de hát mindenem tőle van, és akkor most itt vagyok ebbe a szép lakásba, itten rágom a rágót, nagyon drága rágó egyébként, a legdrágább, amit csak megvehettem magamnak, itt van egy napszemüvegem, és holnap reggel kezdek a piacon te. Itt áll kinn a kis teherautó, tele van zöldséggel, még paradicsomot érted ilyenkor még egy kicsit úgy el tudom vinni, el is tudom adni olyan 5-600 forintért kilóját, mégis veszik. Na, és azt gondolom, hogy most ez így teljesen jó, jönnek az ünnepek, na, kis Jézus meg fog érkezni, na az a csávó az, akiről beszéltem, az, aki akad bele mindig a biztonsági övnek a nem is tudom, hogy miébe, na, hát 24-én eljön ez a kis krapek,
De akkor még kicsi egyébként, tehát utána, amit én már nem szeretnék, ott már állítólag eltelik vagy 33 év, és úgy kerül ő rá erre a dologra, de hát kicsiként még egyébként engem se zavar, csak amikor már feszülne. Szorongat engem, hogy ő úgy feszeng, nem jó így feszengeni, na. És akkor így jönnek az ünnepek, és a 33 évet én igazság szerint nem is várom így meg, kicsiként teljesen jó, ami így van. Na, de most már kicsit kezdek átváltani Székelyesre, nem kéne ezt ennyire forszírozni, úgyhogy, na hát ez lenne így a bejelentkezésem a Bivaj Bölénybőr fotelomból. Na, és mindenkinek azt üzenem, hogy nagyon vigyázzon magára, és mondom, hogy kezdek így átmenni kicsit, olyan Tarjános is az egész, Ságó Tarjános, és na, hát mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlök a képernyők előtt, biztos ennek is rendkívül sok vízhangja lesz, mint igen, hát nem tudom, ne nagyon írjatok erre semmit, jó? Én azt szeretném mondani, meg megint mehetek a haverokhoz, haveremnek mondtam, hogy tehát keresd már meg nekem, ki az, aki ilyeneket írogat. Én nekem, amit így mondok arra így valamit írogatott nekem ezen a neten, vagy micsodán, gondoltam, hát nagyon megbántottna, nagyon. Nem is adtam el aznap egy kiló paradicsomot se. Krumpli az még úgy ment, de a paradicsom az nem, hát szívből kell adni, az nekem akkor nem volt. Na, hát ezt akartam csak mondani, hogy azért ilyet ne tegyetek velem. Jó? Jó van testvérem? Akkor így.